Halló, halló! Türelmet kérni. Folytatom tovább a videó felvételt, és sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Immáron 8. Ha nem számítjuk azt a rossz hangot, akkor 8. videóbeszélgetésünk alkalmával. Nem kell túl hosszúra vennünk, hiszen ma egy kicsit kisebb létszámmal vagyunk. Van egy fix... én is kikapcsolom a kamerámat. Van egy fix programunk, amit Attila ajánlott föl nekünk nagy lelkűen. Készült egy félórás űrhajózási előadásra a mostani fejleményekkel kapcsolatban. Aztán utána, aki marad, ugye ez az érdekesebb rész, akkor általános témák egy másik fél órában mondjuk nem kell tovább húzni a kártyával kapcsolatban, aktuális ügyekkel kapcsolatban. Körülbelül ennyi lenne a téma, igaz? Lehet még Igen. most az elején esetleg mondani, hogyha van újdonság. No, akkor én viszont azt mondom, hogy mivel videóhívásban vagyunk, csapjunk a lovak közé, lehalkítom a telefont, most már úgyse jön csak rezgésre, és akkor átadjuk a Attilának a képernyőt. Jó, köszönöm. Én is, tehát üdvözlök mindenkit. Kikapcsolom én is a videót. Jó, képernyő megosztás. Oké, látható? Igen, Hello. Rákattintunk. Igen. Ha rákattintunk, akkor teljes méretűvé vált, igen. Igen. Megvan, veszi az adást. És hogy... És teljes képernyőben van, tehát jó. Jó, most ezen szerint van, tudok nagyítani. Jó, mindegy. Azért látható, ugye? Abszolút. Hát, meg hát nyomsz majd hát egy ez egy teljes ilyen... képernyőt, aztán... Igen, csak most... ja, tudom már mi a gond, mert LibreImpress-ben vagyok. Egy pillanat... Ebbe is Gyere, lehetséges. Elnézést. Jó, közben én mondom azért, hogy tudja esetleg a... Most ugye egyelőre, ja mondom a hivatalos hiányzókat András fogorvosnál, ugye nem árulok el vele titkot, hogy van nekünk egy külön csatornánk, amiben te Attila nem vagy benn, azért csináltuk, hogy a megszervezés az nem mindenhol cseregjen, főleg nálad ne cseregjen, hogy amíg mi összeállunk, hogy akkor ki ér rá aznap, ki hogyan van elfoglalva, az ne ott a meghívott vendég, díszvendég óra előtt zajlódjon, és nekem ugye jelezte Hardi András, ugye már múltkor írta, hogy csütörtökön fogorvosnál lesz. Melisszát nem hívtuk meg. Pedig aztán ő úgy volt, hogy ő az elején tud lenni. Nem is tudom, hogy őt rosszul csináltam a hívást. Esetleg még azt megtehetem, hogy ráírok. De Bogi jelezte, hogy akkor tud lenni az elején, és a többiek meg majd felvételről, meg most így ezért lesz egy gyors tort, hogy a felnőtt témákat, meg hát felvesszük, és ugye nézik. Jó, azért ja. A Molisszát még megkérdezem, annyit még engedjél, Szerintem. hogy megnézem, hogy most azt mondja, hogy koronc... És ezt most látjátok ezt a... Az előbb igen, látható volt, tehát abszolút. Jó. Azt nézem, hogy Igen. hogy a koronci vajon behívhat úgy menet közben is? Basszus, elszúrtam. Bocsánat. Azt tudjátok, hogy azért hogy az is nekünk egy fejlemény, hogy tegnap, mi a tegnapi, itt van maga 9 órával kapcsolatban a vélemény. Ugye hallottatok róla, hogy az SN10 teszt is megvolt. Behívjam, külön megírtam a kisasszonynak, hogy akkor mi legyen, mert lehet, hogy én csináltam hibát, de várjál, plusz csoporttagok felvétele, itt tudok tenni például, és meg tudom, megadandó emberek, itt igen, és kész. Hát ha ezzel jól csináltam, és akkor ez... Nem én voltam képernyő átadásban, de elméletileg most ő is kapott meghívót. Na, mondjad akkor!
Jó, tehát látszik a kép és az egerem is, ahogy mozog? Igen, abszolút. Jó, mert majd ezzel fogok mutogatni. Nos, készültem egy pici előadással, ami úgy talán érdekesség, és ugye a csillagászat felé egy kicsit tudja vinni a hallgatóságot, mivel hogy ez egy ilyen érdekesség. Ugye felmerülhet a kérdés, hogy hát sokat foglalkozik ezzel a témával a science fiction, de hogy valójában, hogy hol vannak a Földön kívüliek, meg egy egyáltalán vannak-e. És hát sok mindent lehet, sok minden honnan hallani, politikusoktól, magánemberektől, egészen extrém dolgokat is. Viszont most megpróbálom nektek azt megmutatni, hogy maga a tudomány, tehát a tudomány az mit gondol erről a témáról, milyen módszerekkel jár utána ennek a dolognak, mik a legfrissebb hírek, és mi az, ami várható ebben a témában. Na most nem azt fogom megmutatni, hogy hát meg elmondani, hogy 100%-ban, hogy hol vannak. Azt fogom megmutatni, hogy ha egy témához értő szakembert kérdeznének meg, hogy most valahova le kéne tenni a voksát, hogy tudományos adatok alapján, hogy hol találhatóak, akkor arra fogunk most egy választ kapni. Nos, tehát akkor ez eddig érthető, ugye? Igen. Jó. Akkor tudjátok-e, hogy mi az a Fermi paradoxon? Hát itt mert ha nem, akkor elmondom. A felnőttek azt gondolom nagyjából a Bogi esetleg, hogyha van. Bogi, bármi megjegyzésed van vele kapcsolatban, akkor mondhatod. Hogy hallottál. Nincs. Nem hallottam róla. Jó, akkor azért elmondom. Tehát Enrico Fermi egy Nobel-díjas olasz fizikus. Neki ugye szó szerint azt mondta, hogy a világegyetem nagyságának és korának figyelembe vételével arra a következtetésre juthatunk, hogy a Földön kívül is létezniük kell technikailag fejlett civilizációknak. Tehát ugye ő nem azt mondja, hogy a Földön kívül élet létezhet-e, hanem olyan élet, amelyik már technikailag fejlett civilizációnak minősül. És ugye folytatja, hogy mivel azonban ezt a következtetés bizonyítékokkal eddig nem sikerült alátámasztani, úgy tűnik ellentmondásba ütköztünk. Hát azért tehát az ellentmondások ugye azokról tudjuk, hogy leginkább matematikában vannak, de a természet mindig azért valahogy megoldja. Tehát azért előbb-utóbb rájövünk arra, hogy hogyan oldódnak fel ezek az ellentmondások. Na most itt van egy ábra, ezt tudjátok, hogy ez micsoda? Ez egy Arecibo-i üzenet, ennek az a... Igen. Igen. Tehát ez egy Arecibo-i üzenet, ez egy rádió üzenet, amelyet az emberiség küldött 1974. november 16-án a Földről a Messier 13 nevű gömbhalmaz felé. Tehát ezt mi kiküldtük, ami 25 ezer fényévnyire van ugye a Földtől, 1679 bitből áll, ez kb. Fel akkora, mint egy bootloader, és ugye két prímszámnak a szorzata, és még azért alakították ki így, van, tartom az egy érdekességet, ugye, hogyha bármilyen más formában megpróbálnánk felírni, akkor az utolsó sor csonka lenne. Itt ez. Tehát magyarán, hogyha ezt a túloldalon valakik megpróbálják összerakni, egyféleképpen tudják összerakni, ezért ez eléggé fontos része az üzenetnek. Sok minden van ide belekódolva, de alapvetően hát őszintén szóval eléggé lusták voltunk mi emberek, és csak egyetlen egyszer küldtük ki, és az is csak 1679 másodpercig tartott, ugye? És ugye Messier 13 nevű gömbhalmaz felé, szóval nem mondanám azt, hogy mi nagyon csukott szemmel nagyon aktívak a gyoggalambra. Igen. Hát igen, egy sötét szobában egy fekete agyaggalambra, amiről azt se tudjuk, hogy egyáltalán ott van-e körül. teljesen, na mindegy, na, azért jó. Valamit kiküld. Jó, és akkor a következő, amit még ajánlatos is tudnunk, hogy mi is az a Drake formula. Ezt erről hallottatok? Igen, felnőttek nagyjából.
Jó, akkor azért elmondom, Szállítás. hogy tehát van egy csillagász, egy amerikai csillagász, aki egyébként a SETI-nek is az atya. Ezt majd mindjárt megnézzük, hogy mi az a SETI. Tehát ő azt állítja, tehát itt létrehozott egy képletet is erre, hogy becsült paraméterekkel meg lehet határozni a Földön kívüli civilizációk számát. Tehát ő nem azt mondja, hogy esetleg van-e rajtunk kívül, hanem hogy mennyi. Arra kitalálta ezt a képletet. Hát itt mindenféle dolog van, hogy egymással kommunikálni képes civilizációk száma. Ugye ez is, tehát azért a technológia fejlődik, és mindig más-más szinteken kommunikálnak az emberek is ugye egymással, hát füstjelek, aztán ugye most a rádiózás, szóval ez is, hogy milyen síkon kommunikálnak egymással, ez is azért fejlődik és változik az időben. Illetve az, hogy a csillagok, a bolygók, lakható bolygók átlagos száma, különféle valószínűségeket rakott bele, és a lényeg, hogy a kollégáival együtt ő ki is töltögette szépen, és az jött ki, hogy 10 darab olyan civilizáció lehetséges, akik képesek lennének, ha lennének, velünk kommunikálni. Na most annyit engedjetek meg nekem, hogy egyszerűsítsünk, mert ilyen feltételes valószínűségekbe fogalmazni eléggé nehéz. Úgyhogy most ezen tegyük túl magunkat, hogy nem tudunk biztosat, tehát 100%-osan biztonságot nem tudunk. Úgyhogy az egyszerűsi kedvéért én nem feltételekben fogok erről előadást tartani, hanem fogadjuk el ezt a tényt, hogy léteznek. Tehát ezt egyszerűen fogadjuk el, és akkor nem kell ez állandóan hát kommunikálnom ezt abban, hogy ha esetleg meg ilyesmi valószínűségek. Jó, most csak az egyszerűség kedvéért. Egyébként ugye nem tudjuk. Tehát 50-50. Na most, tehát mi is az a Search for Extraterrestrial Intelligence, az a SETI. Van-e esetleg a jelenlévők közül, aki futtatott ilyen programot? Nem. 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 Én futtattam egyébként, tehát az a SETI at Home, ez egy olyan dolog, hogy ugye ez az Arecibo-i rádióteleszkóp. Ez a, hát mondjuk, hogy a világ legnagyobb ilyen tányérja, de egyébként már most manapság már vannak másfajta rádió teleszkópok is, sokkal nagyobb tudás. Igen. Ráfordítás és a figyelem hiányát azt nem érted. Hát ugye a Retten 600 és a Kimai Fest után a harmadik legnagyobb, de mondjuk úgy, hogy ez híresült el, és ugye a SETI at Home az hogy ugye ez a rádióteleszkóp, ez kész, ez kampec, ez összetört. Igen, tudom, itt van, tehát 2021. december 1-én ugye megsérült, 900 tonnás övezettség magasból mélybe zuhant, de a lényeg, amit mondani akarok, hogy mire használtuk ezt, tehát ezt arra használtuk, hogy rá lehetett személy számítógéppel is csatlakozni, csak fel kellett telepíteni ezt a programot, ezt a SETI at Home-ot, és a laptopon vagy az asztali gépen be tudtunk segíteni a SETI kutatásába, kaptunk adatcsomagot, letöltötte az adatcsomagot ez a program, és keresett jeleket, értelmesnek tűnő jeleket keresett. Azóta már több ilyen és ez úgy volt, volt olyan, hogy lehetett belenyúlni, segíteni, keresni, amit összegyűjtött zselébe, ugye port, üstökös port, de többen is a köznép belenyúlhatott és segíthetett. Sok ilyen földobása volt már a NASA-nak. Igen, és egyébként azért, hogy ne legyen csalás benne, ezért úgy volt, hogy három, tehát egy feladatot meg háromszorozott, és három adatcsomagot véletlenszerűen osztogatta ki a felhasználók között, és azért így egy ilyen redundancia volt azért a rendszerben. De ugye ennek a rádióteleszkópnak az egyik legnagyobb hibája az volt, hogy fix volt. De ezt majd megnézzük a következőekben. Jó, ez eddig érthető, ugye?
Teljes mértékben. Egyébként a kínai is fix helyen van, tehát minden, ami a földön van, az fix helyen van. Na, na várjál, majd haladunk azért tovább, jó? Akkor a következő, hogy mégis milyen jelet vártak, tehát vagy várnak. Hogyha megnézitek ezt az ábrát, akkor itt látható, hogy megpróbálom úgy fogalmazni, minél egyértelmű legyen, tehát itt van egy vízlyuk, ez waterhole-nak hívják, és ebben a tartományban, hogyha itt, tehát ezek a gigahercek, 0,1, 10, 100, 1000, tehát itt ebben a tartományban kerestek és várták a jeleket, hogy mivel a többi tartományban nagyon nagy a háttérsugárzás, meg az egyéb ilyen csillagok sugárzás, meg mindenféle ilyen egyéb dolog, ezért itt ebben a tartományban lehet a legtisztábban venni, fogni kozmikus jeleket. Várjál, a vízlyukat kibontod, vagy egy kicsit segítsek, mert nekem van egy jó hasonlatom, hogy ez hogyan lehet... Mondja nyugodtan, ezt nyugodtan mondja. Hogyha ugyanazt a lámpát egyre messzebb visszük, egyre kisebb lesz a fényerő, amit hozzánk beérkezik, ebből matematikailag simán ugyanazzal a mérőeszközzel kiszámolható, hogy mennyit távolodott a fix fényerejű lámpa. Na most az a helyzet, hogy attól függően, hogy min halad keresztül a nagybüdös semmin az éteren, vagy milyen gázokon halad keresztül, attól függően a színkép, ugye a fénynek a színképe, az bizonyos elemeket ugye kitakarnak belőle szakaszokat. Tehát ott azon a részen, a színkép, jó lett volna egy színképet mutatni nekik, ott ki lesz takarva, és abban az esetben akkor meg lehet mondani, hogy annak a bolygónak a légkörében ilyen meg ilyen elemek vannak, vagy napnak a légkörében ilyen meg elemek, ilyen elemek vannak, mert azok ki vannak takarva azáltal, hogy az elem ott van, és azt a sugárzást azt nem hozza a színkép. És így a vizet is, a hidrogént is, tehát a víz összetevőit is megtalálni, hogy a színképből hiányzik, vagyis ott akkor vízpára van a légkörben. Tudomásom szerint ez így működik. Egész fel elmondta. Tehát, és képzeljétek el, hogy ez a tartomány egyébként hát ugye tehát nekem ez egy fájó dolog, hogy ebben a tartományban ugye a rádió adókat korlátozták, tehát nem lehetett itt ebbe a tartományban rádióadást indítani. Hát ugye pont azért, hogy hallják, hogyha valami jön kívülről. Viszont képzeljétek el, most már egyre inkább kezdik. Tehát az emberiség egyre süketebb lesz így erre a tartományra, mivel osztogatják ki ezeket a csatornákat, és mindenféle ilyen katonai, meg holdakra, meg ilyesmikre is. És azok miatt az úgymond zajos lesz ez a rész egyre inkább. Melissa, lényeg... köszöntjük közben, tehát látom, hogy most már meglátom, hogy is megérkezett üdv. Ja. Jó, tehát lényeg, hogy ezen a tartományban figyelt... Hello. Ebben a tartományban figyelt az RSZ-i rádióteleszkóp, és egyébként, hát nem tudom, mennyire hallottatok erről a WOW szignálról, de fogtak jelet ebben a több tartományban. Is volt, nem csak ez az egy, volt többször is, mostanában is volt egy. Jó, egy pillanat, mindjárt nézzük majd a többit is, csak azt akarom elmondani, hogy tehát ugye fogtak jelet, ez volt az első olyan jel, amiről úgy gondolták, hogy ez esélyes, hogy ez kívülről jött. És ugye itt vannak a másodpercek, hogy megtudom, meddig tartott, és az erősségekhez rendeltek karakterkódokat. Tehát igazán megpróbáltak ebből minél több mindent kihozni. Ebben az előadásban majd feleztek okosítva arra, hogy lássátok, hogy ennek a rádiójelnek a képe miért nem jó.
ahhoz, hogy elhiggyük, hogy ez tényleg kívülről érkezett. De egyelőre elégedjünk meg azzal, hogy jött egy jel, papírra vetették, azóta se tudták újra fogni ezt a jelet, viszont ez volt az első olyan, hogy hoppá, valami van, amiről nem tudjuk, hogy mi. Jó? Mehetünk tovább? Igen. Vagy van kérdés igen, még igen, ehhez? Igen, részemről igen. Jó. Na most az a helyzet, hogy mégis hogyan lehetne hitelesíteni ezeket a jeleket? Honnan tudhatjuk, hogy az tényleg kívülről jött, vagy földi jel? Na most voltak olyan jelek, amik szintén ugye a wow szignál után is, amiket te is mondasz, hogy fogtak jeleket, és kiderült ezekről a jelekről például, hogy délben gyakoribbak. És amikor egészen utána jártak ezeknek a dolgoknak, kiderült, hogy volt a rádió antennához közel egy kutatóegység, ahol az élelmiszereket mikrohullámos sütőben melegítették föl, és nem várták meg, amíg lejárt a mikrohullámos sütőnek a programja, hanem egyszerűen kinyitották, ugye ilyenkor az történik, hogy a mikrohullámos sütő leállítja magát, viszont valamennyi rádiójel fölül alul, meg itt oldalt kiszökött a mikróból. És amikor leállították, akkor megszűnt a jelnek a vétele is a rádióteleszkópban. Tehát rájöttek arra, hogy hát igen, ez egy mikrohullámos sütőből érkezett. Jó, ez érthető, ugye? Igen, eddig. Hát mi veszik az adást? És akkor ugye az van, hogy rájöttek arra, hogy ugye, ha a jel egy pontban van, és itt van a rádióantenna, és ahogy fordul a Föld, van egyfajta shiftelődése. A szignál, az első jel, az átshiftelődik, tehát ezek a magas frekvenciák, ezek pedig az alacsony frekvenciák, ez pedig a forrás. És ahogy fordul a Föld, ugye nem felejtsük el, hogy az Arecibo az fix antenna, hogy ez a frekvencia, ez elshiftelődik ebbe az irányba. Az időben. Tehát az időben így, tehát itt van egy jel, itt van, így. A mozgás miatt, az elfordulás miatt. Igen. Tehát magyarán, hogyha most visszamegyünk egy pillanatra, erre a jelre látjuk azt, hogy itt nincs shiftelődés. Tehát ezért mondom, hogy ugye ez problémás, mivel ugye nincs shiftelődés az időben. Meg egyébként viszonylag rövid ideig is tartott. Mutasd meg, hogyan képzelt, hogy ez... kellett volna shiftelődésnek lenni egérrel? Hát nézd meg, hogy tehát így van a jel. Uh-huh. És nem pedig így féloldalasan, hanem így egyenesen. Az olyan rövid, hogy az nem tudott shiftelődni. Hát ez meg a másik problémája ennek a jelnek, hogy rövid, és majd azt is fogjuk látni, hogy ez miért probléma. Uh-huh. Jó? Na, tehát magyarán megmondva, hogyha van egyfajta shiftelődése, az egyfajta hitelesítési tulajdonság, tehát attól hitelesebb, hogyha ilyen shiftelődik. Mert kívülről jött. Igen, mert hogyha a mikrohullámú sütőt nyitottak ki, akkor az ugye nem shiftelődik úgy, ahogy fordul a Föld. Jó? Uh-huh. Ez az egyik. A másik, nem tudom, mennyire látszik, itt van egy forráspont. Na most a rádió antennák, amivel tényleg lehet jól hitelesíteni ezeket az űrből érkező jeleket, az azok az antennák, amiknek a fejét lehet így bólintani, tehát lehet vele bólintani egyet. És az van, hogy az antennát ráállítjuk a jelnek a forrására, és akkor tudjuk fogni a jelet. Majd a hitelesítési folyamat során elfordítjuk az antennát, mondjuk tudom én, 10 fokkal, és akkor meg kell szűnnie a jel vételének, és hogyha visszafordítjuk a jel forrására, akkor pedig újból kell, hogy tudjuk venni. Ezzel lehet azt bizonyítani, hogy nem a Föld
ről vettük, hanem a tetszőleges időpontban, amikor elfordítjuk, utána vissza, akkor nincs jel, utána meg megint van jel. Jó, ez érthető, vagy ezt még magyarázza? Ez így érthető. Oda néztem, máshova néztem. Igen, és amikor máshova nézted, akkor megszűnt a jelvétele, amikor visszanézted, akkor meg újból. Messze van, tehát, ja. Igen, tehát ez is problémája volt ugye az RSI-bolynak, hogy az fix volt. Tehát ilyen jellegű hitelesítést nem lehetett vele végezni. Jó, menjünk tovább. És akkor milyen jel érkezett? Tehát tulajdonképpen fogtak egy olyan jelet, ami kiárta ezeket a próbákat. És hogy miért ártak ki ezeket a próbákat? Hát nem földi eredetű a jel, abban biztosak a kutatók, ugyanis kiárta a bólogatási próbát, amit itt az előzőekben itt láttunk, ez a bólogatási próba. Tehát fogtak egy olyan jelet, ami kiárta a bólogatási próbát, ez egyébként a Parkes teleszkóp, vették, tehát ez a Parkes teleszkóp. Ez a teleszkóp, ez Ausztráliában van. Ugye az RSI-bói, tehát úgy van, hogy az RSI-bói északra nézett a Parkes, meg ugye délre is ez tud fordulni is. Ez az a híres teleszkóp, most elfelejtettem, amiről film van, mert van egy nagyon szép film, egy ilyen teleszkópot készít. Építő és fenntartó csapatról élik az életüket. Egy nagyon szép művészfilmszerű. Ez az lehet? Meg fogom keresni, ez az én házi. Nem tudom. Majd. Szerintem azt mondja, akkor nézd meg. Kirénkelem. Jó. A másik pedig, hogy 3 órán keresztül fogták élet. Ugye, ha visszaemlékszünk, visszamegyünk ide az első ilyenre, tehát látjuk, hogy itt rövid ideig tartott a jel. Tehát nagyon rövid ideig. Ezt a jelet, amit most ugye legutóbb fogtak, ez viszont 3 órán keresztül fogták, és így megállapították, hogy ezért nem lehet alacsony pályás műhold, mert ugye az alacsony pályás műholdak közel keringenek a Föld körül. És azért csak pár percig tudnánk venni, mert utána már át is haladott azon a részen. Na most nem derékszögből érkezett a jel, ugye ez a bólogatási próbából meg tudták állapítani a szöget, hogy milyen szögből érkezett, ezért nem magas pályás geostacionárius műhold, ugye azért tippelnénk geostacionárius műholdra, mert ugye 3 órán keresztül fogták. Ez érthető? Viszont igen, a geostacionárius... Három órán keresztül fogták. Igen. A mozgási sebesség, az elmozdulási sebesség miatt. Igen. De a geostacionárius műholdak, hát fogalmazunk úgy, hogy nagyjából ilyen derékszög pályán vannak, ugye az egyenlítő körül. Azon kívül még messzebbi műholdakat is megvizsgáltak, amik nem derékszögben vannak, tehát hogy nem az egyenlítő, az egyenlítő sugarát megnövelni, tehát nem abban a tartományban, hanem másfajta elliptikus pályán mozognak, nem is azokból érkezett. Illetve a maradék szóba jöhető pályadatok alapján azok a műholdak, amik a 70-es években lettek kiküldve, azt hiszem Pioneer, nem tudom, 3-as, vagy nem tudom, hányas. Pioneer 12-es, meg a Voyager. Akkor lehet, hogy a 12-es, de szépen. Nem tudom, hogy... A Pioneer 12-es viszi azt a... van az a Vitruvius grafika, a Dan Brown filmből, igen. Da Vinci Vitruvius grafikája. Igen.
Na mindegy, tehát visszatérve az egy aranylemezen viszik, hogy, hogy úgymond emberiségben mutatkozás, de gyakorlatilag a világűr méretéhez képest a Pioneer vagy Voyager mindegy most, gyakorlatilag olyan, mintha szénakazalban egy tűvel próbálná felszúrni egy szúnyogot vakon. Igen, igen, igen. Na, tehát mondom, megvizsgálták szóval... a maradék szúrva jöhető műholdakat, és egyik sem. Tehát nincs jelenleg olyan pályán, olyan műhold abban a elhelyezkedési tartományban, ahonnan fogták a jelet. Katonai sincs. Ezt kutatók vizsgálták, a csillagászok, semmilyen jó, olyan dolog nincs. A katonairól nincs. Nem tudunk, tehát biztosat nem tudunk, de nagy valószínűséget tudunk. Mint a világban, általában a tudományokban. Nagy valószínűséget tudunk, biztosakat sose. Jó. Tehát én csak azt tudom elmondani, ami publikus információ, ugye, amihez én hozzáférek. Most az az érdekes, hogy ugye megvizsgáltuk, hogy milyen szögből érkezett, és most megvizsgáljuk a frekvenciáját, tehát ugye itt van ez a waterhole, ez a vízlyuk, amiről beszéltünk. És az RSI-bói itt kereste, ugye? Hát nem a megfelelő irányba nézett, és nem a megfelelő tartományban kereste. Viszont a Parkes teleszkóp az most egy olyan irányba fordult 2019-ben, és olyan tartományban vizsgálta, ahogy megtalálta azt a jelet. Egyébként ilyen Candidate One-nak hívják, tehát az első olyan jel, ami minden tudományos próbát kiállt, hogy nincs olyan tudományos próba, amit ne állt volna ki. Tehát ez a bologatós, a hány órán keresztül, a milyen szögből, stb. Stb. És itt érkezett. És az az érdekes, hogy ugye hogyan gondolkodott az emberiség? Ugye az emberiség úgy gondolkodott, hogy azért legyen ebben a tartományban a kommunikáció, mert itt így tudunk a legkönnyebben a világűr jelein túljutni. És mégis miért kaptuk a jelet alacsonyabb frekvenciatartományba, 9802 MHz-en? Hát valószínűleg azért, mert ebben a tartományban ugyan átjön egészen a Föld légköréig, viszont ha kicsit lejjebb van véve a frekvenciatartomány, akkor a légkörön könnyebben átmegy. Tehát magyarán ez még igazából jobb is, abban a szempontból, hogy ez tisztában fogható egy olyan bolygón, aminek van légköre. Ez oké? Okay. Érthető? Igen, igen, igen. Jó, szuper. Na, igen. Most nézzük meg azt, hogy a jelnek van egy shiftelődése. Na most azt vették észre, hogy ez a jel, ez igenis shiftelődik. Tehát ez most már teljesen biztos, szerintem egy nyitott mikrohullámú sütő, vagy egy műhold, hanem ez valamilyen forgó dologról érkezett. Na most azt vették észre, hogy nem a megfelelő irányba shiftelődik. Ugye azt várták, hogy a jel majd ebbe az irányba visszafelé fog shiftelődni, viszont ez ebbe az irányba shiftelődik. És gondolkoztak ezen a tudósok, és arra a következtetésre jutottak, hogy ugye a Föld forog egy irányba, és azért vártunk shiftelődést, viszont ugye nyilván a másik dolog, mondjuk azt, hogy bolygó, az is forog, csak ugye az ellenkező irányba gyorsabban, mint a Föld. Tehát a Föld fordul lassabban, ez pedig gyorsabban, és a kettő úgy adódik össze, hogy egy ilyen shiftelődést eredményez. Tehát a gyorsabbtól a gyorsabb, ezért lesz magasabb a frekvencia. Jó, és az a kérdés, hogy miért nem vettük eddig észre, hát ugye az RSI-ból az ugye észak felé nézés fix,
meg hát nem is nagyon lehetett vele validálni ezeket a jeleket. A Parkes teleszkóp pedig dél irányba van elhelyezkedve, ahonnan jött a jel. Tehát nem is tudtuk volna egyébként megfelelően hitelesíteni. Viszont most már tudjuk hitelesíteni. Jó? Igen. Oké, okay, akkor mehetünk tovább? Igen, igen. Igen. Jó. Na, tehát akkor honnan jött a jel? Amikor 2019. április 29-én fogták érleket, akkor az antenna a Proxima Centauri csillagra volt állítva, ugye ez a Parkes teleszkóp, de csak 2020-ban vették észre, amikor kielemezték a 2019-es adatokat. Tehát 2019. április 29-én vizsgálták a Proxima Centauri csillagnak a fény változásait. Majd képzeljétek el, hogy történt egy szervíz a teleszkópon, és a szervíz idejére elfordították a teleszkópot. És amikor megtörtént a szervíz, és visszafordították a Proxima Centauri-ra, akkor utána vették továbbra is a csillagról a jeleket. És amikor 2020-ban kiértékelték, akkor vették észre, hogy tulajdonképpen tehát egyrészt kijött, hogy egy nagyon vékonyságban ott a jel, másrészt rájöttek arra, hogy ők elvégeztek így akaratlanul is egy bollogatási tesztet ugye az alatt az idő alatt, és így ez validálta a jelnek a hitelességét, ugyanis amikor visszaállt abba az irányba, akkor ismét fogták a jeleket. És ezt 3 órán keresztül fogták. Na most azt kell tudni a Proxima Centauriról, hogy ugye a naphoz legközelebbi csillag, tehát igazából a szomszédunk, 4,24 fényév távolságra van. Wikipédiából szedtem ezt a izet, hogy azt írek, hogy egyébként a javasolt úti célja az első csillagközi utazásnak, mivel ez van a legközelebb. Nukleáris technológiával, stb. Megvalósított egyébként talán a következő évszázadban, és akkor talán egy évszázad alatt egyébként oda is lehetne érni. Ugye nyilván eléggé problematikus a dolog, de nem lehetetlen. Tehát nem egy 1000 fényév távolságra van, hanem a lehető legközelebb. Na most, hogyha megnézzük egyébként a méreteket, tehát ez itt a nap, ekkora méretű a nap, ez itt az Alpha Centauri A, ez itt az Alpha Centauri B, és ez pedig itt a Proxima Centauri, tehát pici. Viszont igen, tehát itt vannak még a távolságok, tehát ugye itt van a napunk, ez 2 fényév, ez 4 fényév, ez 6 fényév, 6 fényévre is vannak csillagok, és 6 és 4 között pedig ott van az Alpha Centauri. Meg egyébként a Proxima Centauri szintén. Tehát el tudjuk képzelni azt, hogyha a Centaurus csillagképre tekintünk, akkor az Alpha Centauritól jobbra és lefelé megtalálhatjuk a Proxima Centaurit, ahonnan érkezett. Hát gyakorlatilag a szomszédaintól érkezett egy jel. Jó? Ez eddig világos? Amiről azért nem vagyunk benne biztos, hogy jel volt. Tehát azt nem tudjuk, hogy jel volt, tehát minden tudományos bizonyíték arra utal. De hát a forrás lehetett természeti eredetű is, nem kellett hozzá. Nem, ezt kizertek. Tehát nem természeti eredetű. Biztos, de most mondtam el az előbb. Élőlény hozta létre. Mindenképpen élőlény hozta létre. Vagy egy darabot készülék, egy játjátszó állomás, vagy valaki, aki ott hagyták nekünk a nagy monolitot, a nagy oszlopot, a nagy fekete oszlopot. Igen, ez is lehetséges, nagyon, nagyon jól mondott. Tehát úgy fogalmaztak a tudósok, hogy technológiai eredetű, ez 100%. A kérdés, jó, mindegy, ezt most menjünk még tovább egy picit, jó?
Okay. Tehát innen érkezett ez a technológiai eredetű jel. Jó. Tehát a Proxima Centauri csillag körül keringenek bolygók. Ez hiteles, megerősített információ, hogy a Proxima Centauri B és a Proxima Centauri C egyaránt a Proxima Centauri körül kering. Ez hitelesített és megerősített információ. Viszont azt még kérdéses, hogy van-e egy harmadik, ami egy kicsit messze van. Ezt nem tudják. Tehát lehet, hogy még van egy D is. Ami biztos, az a B és az A. Tudomásom szerint az kéne az D is, mert ugye ezeket ugye szétfürdeti élettelenné a sugárzás. Tudomásom szerint közben kizárták, hogy élet lehetne rajta. Mi során? A Proximákon, a Centaurikon. Nem. Tehát az van, hogy a Proxima Centauri kicsi. És igaz, hogy a Proxima Centauri B az nagyon közel kering a Proxima Centauri körül, viszont ugye mivel kicsi, ezért megfelelő, tehát ez a habitable zone, tehát ez az élhető zóna, az itt van, és a Proxima Centauri B ez ezen belül kering, tehát magyarán pontosan olyan távolságra kering a napjától, a Proxima Centauritól, ami lehetővé teszi azt elviekben, hogy legyen rajta élet. Most egyébként méretben nagyjából akkora, mint a Föld, és az érdekes a Proxima Centauri B-vel kapcsolatban, hogy mert ugye vizsgálgatják ezt a bolygót, és ha jól tudom, akkor ez fixen az egyik oldalában mindig a nap felé néz, a másik oldala pedig a napjától távol, ezért a Proxima B-nek az egyik oldal az mindig ott élhető körülmények vannak. Kötött egy bizonyos, keringésű. Igen. A hátulja pedig ugye jég. Hogy hát rendkívül jég. Igen, tehát ez egy érdekesség egyébként. Viszont ugye a keringése pedig a rövidebb idejű, tehát 11,186 nap. Tehát sokkal gyorsabban kering, mint a Föld. És valószínűleg egyébként ez is okozhatta azt, hogy ugye láttuk azt a jelben azt a shiftelődést. Na most, hogyha megnézzük, mert egyébként exobolygókat, hogy mondjam, tehát olyan bolygókat találtak, amik meg ideális távolságra vannak a napjuktól, például ez a Gliese 667C, illetve ugye itt van a Föld. Na most ugye, ha el tudjuk képzelni azt, hogy ugye itt van a Mars, akkor a kettő között el tudom képzelni egy átmenetet, hogy vajon ott milyen időjárás lehet. Ugye? Most ugye megnézzük a Proxima Centauri B, ez nagyjából itt van, tehát hogyha ezt ugye Föld körzőzzük kb. Valahol itt van. Tehát magyarán hidegebb van, az átlaghőmérséklet hidegebb, mint a Földé, viszont nem annyira hideg, mint a Marsé. Tehát hűvös-eske bolygó, mondjuk így. De ugye nyilván az a része, ami egyenesen a napja felé néz, az viszont nagyon meleg. Hát olyan nagyon hideg, de az átlagban, amire azt mondjuk, hogy átlag, ott a Föld és a Mars között van itt nagyjából. Egyébként megvizsgálták spektro-polarimetrikus, helykontrasztos kutatással is, és ugye itt van, azt nem tudom, mennyire látszik, egy piros karika meg itt, és itt tűnt fel. Tehát a 588 és 58621. És itt van 621. Tehát lehet látni, hogy ahogy kering, ugye, úgy tehát változik. Tehát biztos, hogy itt van valami. Az, hogy meg maga milyen a bolygó, azt pedig akkor tudják meg, amikor elhalad a napja előtt,
ugye a Proxima Centauri előtt, és akkor a napjában napnak a fény frekvenciájában történik változás, és azokat tudják kielemezni, és ezzel a változások alapján tudnak arra következtetni, hogy mekkora, milyen tömegű, ilyesmi. Na most ez egy elképzelt rajz a bolygóról, és hogyha itt állnánk, akkor nagyjából ugye azt lehetnénk, hogy a Proxima Centauri az itt van, az Alpha Centauri pedig itt, tehát így nagyjából ebben a vizuális élményben lenne részünk körülbelül. Jó, és akkor van még egy dia. Van egy dátum, ez a 2021. április 29. És ez azért érdekes dátum, mert hát itt most angolról, hogyha lefordítanám, tehát azt mondják a kutatók, hogy biztos, hogy technológiai eredetű ez a jel, és ugye az a kérdés, hogy földi technológia, vagy nem földi. Ez a Sophia Shaikh vizsgálja ezt a kérdéskört, és megpróbálja az eredetét megfejteni. Ugye, ja, igen, ez a BL, az a Breakthrough Listen-ből ered, tehát BL Candidate One, tehát Breakthrough Listen Candidate One. Na most ez egy 100 millió dolláros támogatási projekt, amit egy Yuri Milner orosz multimilliómos befektető támogat, ugyanis ő így szeretné megtudni, hogy mi a helyzet ezzel a témakörrel. És Mishaik azt mondja, hogy megpróbálják újra reprodukálni ezeket az eredményeket, azzal, hogy 2021. április 29-én ezt a Páris teleszkópot ismét ugyanabban a szögbe beállítják, ahogy 2019-ben volt. Méghozzá azért mondja, mert hogyha ez tényleg ez a jel, ez a Proximától érkezett, akkor talán ők szeretnének évente egyszer beköszönni egy hellóval, vagy valami hasonlóval. Na most hát ezt meg kell, hogy várjuk április 29-et. Bár egyébként itt most kicsit elengedem az előadást, mert többet ez ügyben én sem tudok, csak találgatok, hogy hogyha belegondolunk abba, hogy az emberiség is ezt az RSZ-ból üzenetet csak egyetlen egyszer küldte ki, nincs rá garancia, hogy ugye még egyszer meg fog ismétlődni ez a technológiai üzenet egyrészt. Másrészt meg az, hogy van ilyen jel, az nem jelenti azt, hogy ott ténylegesen ott is van valamilyen civilizáció, az is lehet, hogy ez csak egy transmitter, tehát hogy valahova beljebb visz, valahova a galaxisba is. Tehát nem lehet tudni, hogyha mi most válaszolnánk valamit, mondjuk, egy ugyanilyen jelet, vagy ez hasonlót, és akkor elindulna valami kommunikáció, nem tudnánk azt, hogy most a Proxima B bolygón lévőkkel kommunikálnánk, vagy csak valamivel, ami ott van annak a csillagnak a környékén. Hát ugye a legrosszabb eset az, hogy nincs ott semmi, és valamilyen nem dokumentált katonai, vagy valamilyen műhold, vagy valamilyen űrhajó, amit kiküldött az emberiség, az küld vissza jeleket. De ahogy egyre nagyobb publicitása van ennek a dolognak, úgy zárhatóak ki ezek, mert akkor már valakik valószínűleg jelentkeztek volna, hogy hát igen, ők azok. Meg hát most ki lett volna az, aki ilyen technológiával rendelkezik. A kedvenc elvem az, hogy amit két ember tud, az már nem maradt titok. Jó, egyelőre ez egy talány, és valamikor tavasszal várnak egy cikket ezzel kapcsolatban, tehát most egyelőre az van, hogy a cselekeszeti közösségben ez egy kérdőjel, próbálják megfejteni, tehát azt hiszem a zöldes eredeti feltevésére, hogy
mi a legvalószínűbb pontja egy idegen civilizáció létezésének, válaszoltam. Talán az érdeklődőket így a csillagászat felé egy picit tudtam vinni, és hát köszönöm, ennyit tudunk most, és szerintem várjuk azt, hogy mi lesz április 29-én. Köszönöm a figyelmet. Diák hozzászólhatok? Először nekem diák, is lenne, hát van diák, mondjad. Ha van diák, azért ezt tegyük előre. Visszaraknád az első diát? Ha lehet. Igen, egy pillanat. Arra kérlek le, hogy annyit engedjünk, hogy van egy diáklányunk, most már csak egy maradt. Brestjánszki Bogi esetleg, erre neked gondolsz? Kérdésed? Erre, igen. A következőre. Ugye ezt a Voyager-nek az oldalára rakták fel, ha jól tudom. Igen. És gondoljunk bele, hogy nem telt el, ez mikor volt, 75 körül talán? 76 vagy 73 vagy 76-ban indították, jó. Nem tudom. Mindegy, 40-50 éve. Ja. Nézzük meg, miről szól a kettő. Nézzük meg a jobb oldalit. Kérdezném az ifjúságot. Kapnátok egy ilyen lemezt, le tudnátok játszani? Mondjuk MP3 lejátszóval, meg vagy telefonnal? Meg ugye a Brestjánszki Bogit akartam is kérni, hogy ha van kérdés, akkor azt nyugodtan tegye föl, mert most egyedül ő a kincsünk. Hogy egyedül, hogyha bármi kérdés fölmerült a hallottakkal kapcsolatban, akkor akár ettől függetlenül, amit most a Lajos magyaráz, ha kérdés van, mi hamarabb, és akkor arra válaszolunk, és utána meg akkor megpróbáljuk kifejteni ezt a választ. Igazából nincsen, mert próbálom feldolgozni, amit hallottam, sem tök eleget ahhoz, hogy kérdezni is tudjak róla, szerintem. Ez egy analóg lemez lenne. Bakem. Igen. Csak aranyon. Igen, és a következő, ami benne van, azt hiszem a szonda belsejében van egy olyan, hogy a Vitruvius grafika, tehát az szintén arany lemezen, ami ugye nem lejátszható, hanem egy kép. Na most én egy, most nem a Józsi, most neked így mondom, hogyha túl filozofikus lennék, akkor szólj bele. Szóval alapjáratban még anno az egyetemen rovarhatározásról volt szó, és hát ugye egyre inkább érdekes dolgok történnek. Tehát amíg én viszonylag követtem, az a 2000-es évek eleje, ugyanis az ember azt mondja így első ránézésre, kertészmérnök a szakmám úgy, tehát azért a rovarokkal eléggé tisztában vagyok, hogy most elét tesznek egy halom első pillantása egyforma legyet, vagy ha nagyon jó a szemed, akkor kiszúrod, hogy hát az egyiknek a szármintázata kicsit más, mint a másik. A szármintázat az egyik. A másik, és itt hölgyektől előre elnézést kérek, de bizonyos molykártevők, légyfajok, bogárfajoknál is csinálják, hogy szúnyogfajoknál, hogy az imágók nemi szerveit preparálják ki, mert kiderítették, hogy teljesen, tehát hogy egyszerűen nem illik bele a fiúi a lányéba, ez még hagyján a következő szint, az már az volt, hogy kiderült, hogy vannak bizonyos feromonok, hogy fizikailag beleillhet, csak vejileg nem illik bele. Tehát ez körülbelül olyasmi analógia, hogy egyre sűrűbb a szita, egyelőre itt a földön kívüli civilizációk, vagy hát élet, maradjunk annyiban, hogy élet, vagy hogy mondjam, másként fogalmazok, a mi kommunikációs paneljeinkre válaszolni képes, vagy a mi kommunikációs paneljeinket felfogó életformát keresünk. Na most itt
itt jön be a kicsit, nem, nem tudom, hogy hát Attila biztos ismeri, Boglárka, nem tudom, Arthur C. Clarke. Mond valamit? Ugye, felnőtteknek, igen, igen. Igen. Író az egyik, hát tulajdonképpen az ő leírása alapján készítették az első telekommunikációs műholdakat, és kapott érte valami $70 telekommunikációs részvényt. Nem is ez a lényeg, hanem van neki ugye az űrodisszei a 2001, az, ami alapján készült a hírhet film is, viszont van neki egy igencsak kevésbé ismert műve, a Gyermekkor vége. A filó, most eltekintek a bemutatásától, a lényeg az, hogy olyan életformákat ismertet meg az egyik főhős egy másikkal, amire ő teljesen megdöbbentően válaszol, hogy Úristen, mi lenne, hogyha ezeket a lényeket megismertetnénk a harmadik dimenzióval. Tehát, hogy az, ami nekünk az élet, az egy dolog, viszont lehet a kommunikációs csatornánkon kívüli, vagy más csatornákat használó értelem is, csak éppen itt ugye analógia az arecibói, meg a másik, hogy egyáltalán nem is arra fordították, nem is mozgatható, szóval izé. Tehát itt azért ez egy kicsit több tényezős egyenletnek gondolom én. Igen, egyébként én olyanról is hallottam, hogy azt rebesgetik, mert most próbálnak kihozni egy olyan tudományos cikket, hogy tudományosan próbálják megmagyarázni, hogy miért nem idegen civilizáció küldte azt a jelet, és ha jól emlékszem, pont a Drake formulára alapoznak, hogy valószínűleg, ha van is, olyan kevés, hogy nagyon-nagyon kicsi az esély, hogy pont itt van mellettünk. Ez az egyik. Tehát csak ugye az a probléma ezzel, hogy most ez a Drake leült és alkotott egy formulát papíron, a rádioteleszkóppal meg konkrétan veszük a jelet. Tehát, hogy ez eléggé gyenge érvnek tűnik. A másik viszont ettől még lehet igaz a Drake formula is, tehát ugye el tudjuk képzelni, tegyük fel, hogy ez a 10 civilizáció az úgy helyezkedik el, hogy szétszórva itt a, mondjuk csak a galaxisunkat tekintsük, és mondjuk abban van 10. Lehetséges, hogy ezek úgy kommunikálnak, hogy energiahatékonyan, tehát egy hálózatot építhettek ki, feltehetőleg ez tényleg science fiction, ez most nem tudományos dolog, csak mondom, hogy lehet, hogy kiépítettek egy olyan hálózatot, ahol a jeladók és vevők a lehető legközelebbi csillagokon vannak egymáshoz, és úgyhogy energiahatékonyan csak úgy küldik ki a jeleket a megfelelő helyekre, és így nagyon távoli csillagok akkor is tudnak egymással kommunikálni. Csak ugye hát az is idő, mire egy üzenet eltér egyik erről a másikra, tehát most tegyük fel, hogy most mondjuk küldenénk nekik valamit, és hogyha tényleg a Proximán vannak, akkor ugye 4,5 év múlva fogják azt a jelet, akkor elküldik rá a választ, 4,5 év múlva megérkezik. De hogyha ők nem a Proxima B-n vannak, akkor több száz év telhet el, mire eljut hozzájuk, és utána mire eljut hozzánk. Ugye? Tehát ez is egy érdekes kérdés, ez a távolságok kérdése. És azt még nem is számoltuk, hogy mikorra fejtik meg az üzenetet. Mert itt van például, ugye ez a szép lemezre rá van írva, ugye, hogy a Föld hangjai. Igen. Készült az Amerikai Egyesült Államokba. Igen. A Föld nevű bolygón. Ez van angolul felírva. Szerintem a Földön se sokan értenék. Nem. Igen. Arról meg nem is beszélve, ugye, hogy mi megszoktuk, hogy kívülről befele játsza ugye a sima lemez,
De például már a CD is belülről kifele játsza. Tehát most mik a viszonyítási pontok? Rakd vissza egy picit. Ez már valamivel jobb talán. Mert a másik, az előzőnél, ez a baloldali lemeznek, ugye ez a felső részénél, az például egy analóg videójel, ami már 8-10 éve nem is létezik a Földön. Legalábbis Európába. Próbáld ez alapján keresni a földi életnek a nyomait. Úgyhogy... Igen, persze. De fejlődik ez a technológia, beépen vagyunk, mivel a jövőt nem tudjuk kitalálni. Ugye ennek a sima lemeznek az utódja, a CD, az pont ennek a Voyager-nek köszönhető valószínűleg, mert ki kellett találni egy olyan technikát, a keresztbeszövéstől egy pár más dologig, amivel meg lehet oldani azt, hogy az űrben érkező gyenge jelekben, hogyha vannak kihagyások, az ne egy darab kihagyás legyen, hanem sok apró. És ezt a technikát vették át a CD-nek a kódolásához. Úgyhogy jönne egy CD-ről jövő jel, analóg szemlélettel avval se sokat tudnánk kezdeni. Igen, de hagyott vagyok vissza arra, hogy amilyen jelet fogtunk, és hogy ahol vártuk, tehát tulajdonképpen, ha ez tényleg egy idegen civilizáció jött, akkor viszont okosabbak, mint mi. Ugye mi arra gondoltunk, hogy oké, az a jel, az menjen át a galaxis, vagy a világőrben. Ez ugye a nagyon valószínű állatkert teória, hogy megvárják, míg igen, nem pusztítjuk ki magunkat. Ez így van. Lépésen túljutottunk, akkor többet is láthatunk, mint a részek tinédzsereik graffitiei, ugye a NASCAR vonalak. Akik engedély nélkül belopakodtak, pedig a felnőttek nem engedték, hogy ide járjanak. Igen, ebben is van valami. Illetve hát ugye földön kívüli élet, az ugye lehet egy kórokozó, egy vírus, egy akármi, ugye erre is voltak már filmek, meg könyvek szép számmal, mert mi van akkor, hogyha mondjuk egyszer nekik csak kísérleti telep vagyunk, vagy éppen azt mondják, hogy ezekkel nem lehet semmit se kezdeni, balul ütött ki az egész, és pász. Tehát most ironizálok, félre ne értsetek, tehát itt azért van még jó pár olyan kérdés, ami hát nem azt mondom, hogy meggyőzésre vár, hanem egyszerűen még túl, nekem még túl nagy a kagyma az egészben. De attól még azért működhetnek a dolgok, csak hát, jó kérdés, hogy mennyire vagyunk mi az ő szintjükön, ugye itt Józsi már ironizáltál erről, de tényleg az van, hogy most akkor mi van, most belépünk valami elit klubba, vagy mi a fene van, szóval azért ez még, az még szerintem odébb lesz. Ugye számtalan film szól erről a részről pont, hogy nem érdemeljük meg. Ugye volt ez a, mikor a Föld megállt, vagy mit tudom, hogy mi volt a címe? Igen. Hogy jött ide a Keanu Reeves nevű idegen lény, és ugye arra megállapításra jutott, hogy a földi élete szempontjából csak az emberek a kiirtandók, és ezt mi meg zokon vettük. Pedig ha belegondolunk, teljesen igazuk van. Legnagyobb kártevő az ember a Földön. Abszolút. Hát, hogy ne legyünk ennyire pessimisták, én azt tudom elképzelni egyébként, hogy ha tényleg van ott valami,
azon a bolygón, a Proxima B-n, akkor szerintem kb. Egy olyan, hát itt 10 évente tudunk információt cserélni, valami nagyon alapszinten, tehát minden évtizedben küldenénk nekik valamit, ők is ugye valamit küldenének, aztán ezt elemezgetnénk évekig, mert ugye nem tudnánk találkozni, de azt el tudom képzelni, hogy előbb-utóbb ez a technológia, tehát ez a Arecibo-i üzenet technológia, ez eljutna odáig, hogy legalább látnánk, tehát hogy ilyen pontokból, hogy ők hogy néznek ki, meg esetleg mi is tudnánk küldeni képet magunkról, de az is azért ugye 10 év, szóval hát arra jól lehet esetleg így érdekességképp, hogy egy képeket küldözgetnek, ha tényleg van ott valami. Hát ennyit gondoltam így már ezzel a témával kapcsolatban, mert nagyon sok a kérdőjel, megtalálgattunk, meg kezdünk elcsúszni science fictionbe, arról pedig majd szerintem külön lehetne egy szóval alkalmat. Azért mondtam, hogy itt a filozofálás azért az egy történet, de nem... Tehát a probléma az, hogy van egy elképzelésünk, és próbálunk hozzá úgynevezett keresőszitát eszkábálni. Most ez olyan dolog, hogy oké, csak egy szimpla elvi elképzelés, hogy mi van akkor, hogyha annyival fejlettebbek annyival fejlettebbek az idegenjeink, hogy gyakorlatilag nem szeretnének kapcsolatba lépni velünk. De akkor nem küldtek volna élet, szerintem ez a hello world, ez az univerzális hello world, amit küldtek. És ugye mivel... Igen, a másik gyorsabban kering a bolygójuk, ezért el tudom képzelni azt, hogy éves ciklusokban gondolk, vagy hát nem éves. De mondjuk ez is egy érdekes, ja nem, hogy mi évente vagyunk abban a pozícióban. Tehát el tudom képzelni azt, hogy ők több, tehát adott időegység alatt több helyre küldenek jelet, Hello World jelet, mert ugye nekik mások az planetáris adottságaik, mint nekünk, viszont mi meg arra vagyunk képesek, hogy jobban tudjunk ráfixálódni egy pontra, mivel lassabban kering a Föld. Na, értetek, amit mondok, tehát, hogy előnyök és hátrány. Nekik rövidebb, tehát nekik több esélyük van arra, hogy valamivel kommunikáljanak, de kevesebb ideig tudnak kommunikálni, ők meg, vagyis mi meg egy helyre tovább tudunk fókuszálni. Érdekes ez is a csillagászat, hogy milyen dolgok vannak. Szóval nekem lassacskán majd mennem kell, úgyhogy elnézést, de... Tudom, 48 van, én figyeljetek akkor annyit, hogy vedd le a képernyő megosztásodat? Igen. És akkor én most annyi, hogy én megosztom veletek akkor ezt a képernyőt. Egy teasert csinálok most abból. Láttuk-e egy prezentációt? Dr. Benkő beszélgetés részletei. Igen. Na, annyi, hogy én ezt fel fogom külön venni most a videó végén. A saját hangommal, és érdemes lesz megnézni akkor a végét ennek az egésznek, hogy milyen jegyzeteket csináltam itt menet közben, ahogy Attila mesélt ezzel kapcsolatban, az én gondolataimat, úgyhogy titeket hallgattalak, és az enyémet pedig meg lehet majd hallgatni külön, és hozzáfűzéseket ugye itt természetesen is mérnöki mentortanárként,
aztán mindenki, amit gondol, akkor még írásban tehet hozzá. Tehát ugye itt ezt most a film, az összes téma, ami szóba került, azzal kapcsolatban én csináltam jegyzeteket. Köszönöm szépen Attilának, és akkor ne felejtsük el, hogy még nekünk van egy projektünk, amit beleteszünk a videóba, hogy nagyon erősen dolgozunk egy olyan kártyán, ami a régi Basic rendszert oktatta, játékos 3-4 kártyajáték formájában. Megkaptuk a szóbeli engedélyt a Zalezredestől, aki ezt csinálta annó, úgyhogy igazgató, ma kér rá írásbeli papíros engedélyt, ma megy el a levél. Ez azt jelenti, hogy lesz egy nagyon komoly projektünk majd, hogy más programnyelvekre átírva kártyajátékon keresztül lehet tanulni. Ez, akit érdekel, majd beszállhat, Pythonnal indul a dolog majd. Köszönöm a figyelmet és a türelmet. Nem tudom, hogy attól tartok, hogy nem vette föl a teasert, és de ti láttátok, tehát ugye azt nem vette föl, mert ugye itt vette csak a megosztásba. De hát azt... Köszönöm, sziasztok! Szia! Na akkor én a többiektől is búcsúzok. Illetve hát, hogyha akar valaki adásban maradni, vagy belemondja még, mert most még van egy kis ideje, akkor fiúk, vagy a hölgy kérdez, Bogi, ha akarsz. De nekem most már nincsen időm. Jó. Sűrűsen a munkám, viszont hallásra. Ja, Bogi, köszönjük, hogy itt voltál. Fiúk, esetleg akkor hozzáfűzés a hallottakhoz, látottakhoz? Hát minden esetre mérnöki szempontból érdekes volt ez a jel, tehát hogy ők megvannak róla győződve, hogy ez a sárgolyónkon kívüli történet. Majd kiderül. Jó. Mennyire, ti most mennétek, meghallgatjátok, hogy egyből reagáljatok rá, amíg ezt a 22 diakockát én végigmondom, elég gyors leszek, szerintem 10 percre beleférek, mert nekem is dolgom van, vagy pedig megnéztek majd a videót, annak a végét, és akkor az alapján majd esetleg írtok. Én csak a videót nézem meg, ha megnézem, másnapos vízi hulla vagyok. Oké, akkor de igazából akkor János, köszönöm. Lajos, akarsz hozzászólni még a vonal túlsó végéről? Így a videóba a Bakai Lajos hívjuk. Fölhívja Lajost. Halló? Halló? Lajos, most lehet, hogy el esetleg elszaladt valóva. No, akkor fiúk, köszönöm. Kiléptek, én azért ugyanebben a videóban akkor nem teszem bele, hanem csinálok egy külön a reakciókra, hogy ne kelljen, maradjon egyben, nem tudom melyik a jobb. Jobb, ha ki lesz linkelve az én videóm külön, tehát azt külön veszem fel. Úgyhogy ennyi, köszönöm, akkor ezt a videót zárom. És akkor az én reakciót meg külön hozzáteszem, hogy ne kelljen tekergetni. Sziasztok, köszönöm, hogy itt voltatok, hálás köszönet érte, legjobbakat mindenkinek, osztom majd a gyerkőcökkel a videót. Üdv. Akkor mi voltunk a Kisvaldi Sándor gimnáziumból. Most éppen a kitört jó idő, meg igazolt távolléteknél helye miatt most nem 6-an, 7-en, 8-an, hanem csak 4-en, 5-en, de hát a videót majd később visszanézik. Mi voltunk az Obligon katasztrófédelmi csoport, illetve a Science Lab és a robotkör együttes összeállt érdeklődői, régi és volt szülők és külső érdeklődők, Kisfoda Sándor gimnázium sümeg. Bárány József voltam az ERTE természetanulás és mérnöki mentortanára, a Szemelvény Egyetem központ kinevezésében és Sümegváros gimnáziumnak informatika biológia szakos tanára. Üdv!